Sziasztok! Úgy döntöttem, bemutatom nektek, hogyan lehet paradicsomot cserében nevelni. Szerintem melyek a legfontosabb mozzanatok, melyek a legfontosabb tudnivalók, amivel tökéletesíthetjük a paradicsom nevelési technikánkat. És első lépésben legyen egy nagyon szép paradicsom palántánk. És látjátok, nem sokára ez majd virágozni is fog. Ott vannak már a virágbimbók, hogyha ott ránagyítok, az ott már a virágbimbóknak a helye. De hát ez a cserép, amiben van, ez nem túl ideális, úgy is mondhatnám. Beváltotta a hozzáfűzött reményeket, de most már többre lesz szüksége ennek a növénynek. Csak megmutatom, hogy lehet ilyen hosszúkás cserépbe is ültetni, amiben általában muskátlit szoktunk, bár nem épp ideális. De amiatt, mert lehet szerintem ablakpárkányba is nevelni, ezt szeretném bemutatni nektek. Na meg azért is, mert nagyon sokan mondták, hogy hát fektessem a paradicsomot, mert az milyen jó, milyen happy. Hát, hogy is mondjam, mindenki, aki azt mondja, hogy fektessük a paradicsomot, mutatom is, hogy mire gondolok, hogy így neveljük a paradicsomot, így ültessük el, annak csak egy dolgot tudok mondani, főleg, hogyha ez szabad földben történik, hogy a víz az ismeri a fizikát. Mivel ismeri a fizikát, az lefelé fog menni. Azaz, minél mélyebbre rakod a gyökerét, annál mélyebbről fog tudni vizet fölszedni az a növény. Igaz, ha én elfektetem, ezeken az ízeken fog nekem gyökeret ereszteni. És ez teljesen igaz, hogy minél több ilyen íz van a föld alatt, annál több gyökeret fog hozni, viszont az akkor is csak a felső 10-20 centibe fog hozni, nem a felső 50 centibe. Szóval, ha egy függőlegesen le tudsz ásni 50 centit, akkor azzal jársz a legjobban. De meg akarom mutatni, hogy igenis lehet fektetve is paradicsomot nevelni, és hogyha fektetve nevelünk, akkor mire figyeljünk. Hát az első lépés, ezt tegnap hallottam Biokertész Gabitól, és teljesen ledöbbentem, hogy vannak olyan kertészek, akik így cserepestől ültetik el. Srácok, ki kell venni. Bárki bármit mond, ki kell venni a paradicsomot, meg minden növényt a cserépből, és úgy kell elültetni. Okés, tökéletes. Látjátok, hogy gyönyörű gyökérzete van a növénynek, így kell elültetni. De még mielőtt elkezdem ültetni, egy nagyon-nagyon fontos dolgot el kell követni. A paradicsom nem haragszik meg érte. Ha azokat a leveleket, amikre nem lesz szükségünk, azokat tőbe kivágjuk. Látjátok? Gyökértől egészen a felső elágazásig, és alatta egy levelet hagytam meg, visszavágtam a gyökerét. Ezeket a paradicsom leveleket, ezeket itt is lehet hagyni, semmi probléma nincs velük. Akkor a nitrogén többletet nem fognak okozni, hogy ez az ő komposztálásuk, rohadásuk az okozzon nekünk problémát. Ezt most egy kicsit félreteszem. Rakjunk bele földet. Ahol a gyökere lesz, ahol a gyökere volt, ott kevesebbet. Ahova a szára kerül, ott viszont többet. És hogy ezt miért teszem, mindjárt mutatom. Mert ez egy nagyon fontos dolog. Látjátok, a paradicsom így ráfekszik így a földre. Látjátok, ráfekszik a földre. Alá is szoktam egy kicsit én így támasztani, mert ha én a tetejéről elkezdem feltölteni a földet, és itt légüres tér van, akkor ott, ahol meghajlik, vagy ott, ahol a hajtás van, vagy igazából teljesen mindegy, ott el tud törni a paradicsom. Szóval igen, a gyökerénél kevés föld, itt viszont nagyon-nagyon sok földet teszünk, hogy alá legyen támasztva a növény. Akkor jöjjön a hajtás, mert ez nagyon-nagyon fontos, hogy mennyire hajtjuk meg a növényt, mennyire erőszakoskodunk. Érezni fogjátok a növénynek az ellenállását, hogy mekkora ívbe lehet meghajtani. Elárulom, nem lehet teljes egészében derékszöget létrehozni. Látjátok, már itt ez a légüres tér, itt nyugodtan így alá lehetne támasztani. És akkor nagyon nagy biztonsággal lehet majd a tetejére pakolni a földet. Okés, itt van, kézzel beleraktuk a palántát, paradicsom palántát. Látjátok, nagyon-nagyon minimálisan lóg csak ki a cseréből, hisz a többi része az ott lesz a föld alatt teljes egészében, de tényleg nagyon minimálisan lóg ki. Ez nagyon-nagyon fontos, hogy erre nagyon óvatosan bánjunk ezzel. És ha már meg vagyunk, akkor ne felejtsük feltölteni az egészet földdel. Így feltöltöttük az egészet, az egész cserepet, és utána
már kész is vagyunk. Természetesen hagyjunk egy kis területet a víznek, és azon se csodálkozzunk, mert ugyebár itt mondtam, hogy az ízeknél elkezd majd gyökeret ereszteni, de az ízeknél fölfelé elkezd majd szárat is növeszteni, szóval ne csodálkozzunk, ha véletlenül szárba fog szökkenni, akár itt, ez a paradicsom. És amikor itt vagyunk, már el van temetve földdel, akkor akár ki is támaszthatjuk egy műanyag, vagy éppen, mint látjátok, egy nádkaróval, és hát ne felejtkezzünk meg a kikötözésről. Én most erre egy kis csipeszt használok, ez teljesen praktikus. Későbbiekben majd ezt a levelet nyugodtan le lehet vágni, hisz innen nem jön semmilyen terméshajtás, szóval erre sok szükség nincsen. És most be kellene locsolni jó alaposan, utána bemulcsolni, és napfényes helyre tenni. Viszont szerintem még mindig azt mondom, ahogy mondtam, hogy a víz az ismeri a fizikát, és tudja, hogy lefelé fog haladni. Nem a fektetett módszer a legjobb arra, hogy paradicsomot neveljünk, hanem bizony-bizony egy viszonylag nagy, mély cserép. Minimum 20-25 centi. Itt is lehet, ha nincs más lehetőséged, mert nincs éppen teraszod vagy erkélyed, akkor ablakpárkányban is ezzel a módszerrel tudsz nevelni paradicsomot, sőt, ha ide beleültetsz bazsalikomot, akkor még egy kis fűszer növényhez is jutsz, vagy kakukkfüvet, vagy oregánot, bármit nyugodtan ide el lehet vetni a tetejére. Látjátok itt ez a cserép, ez egy viszonylag mély cserép, körülbelül 20-25 centi. Annak az aljára, hogy a víz elfolyó nyílások ne tudjanak eltömődni, ezért szoktam tenni fátyolfóliát. Nekem ez eddig bevált, és igazából ez bent is tartja a földet. Nagyon vékonyan az aljára szórok egy kis földet, de tényleg vékonyan, egy centi, max. 2 centi. Utána a leveleitől megszabadított paradicsomot, azt belehelyezem. Mivel mondtam, hogy az összes íznél fog gyökeret hozni, ezért igyekezzünk legtöbb részt föld alá tenni. Teljesen jó. Ugyanaz a földmennyiség kerül bele, mint a másikba. Látjátok? Van lehetőség múlcsot beletenni tetejére, azt mindenképpen ajánlom. Ugyanúgy van lehetőség akár fűszernövényeket is ide tenni, és mégis jóval mélyebb az a víz réteg, amiből, hogyha gyökeret ereszt, tud magának vizet szedni. Mert ez, mondom, a víz az lefelé fog menni. Nem akar jobbra-balra menni, persze nem teljes egészében egyenesen megy lefelé, ha van egy kis útja, de az lefelé fog tartani. Minél mélyebben van a gyökér, annál tovább tud vizet felszedni. Ha itt van a cserép alatt egy kis tányér, amiben még víz is van, akkor még az is jó, mert a gyökerek ki tudnak bújni. Természetesen ezt ugyanúgy ki kell karózni, mint a másikat, mert így lesz ideális. Természetesen ugyanúgy be kell majd locsolni, jó alaposan, hadd örüljön neki. És ettől kezdve nem lesz más dolgunk, mint 2-3 naponta meglocsolni, 3 hetente tápozni, erre építsetek be egy emlékeztetőt. Eleinte általános virágtáppal is lehet, nem szükséges neki extra zöldséggyümölcs tápoldat, lehet ez bio vagy nem bio, elég sokféle terméket lehet vásárolni, de arról ne feledkezzünk meg, hogy 3 hetente kell neki tápoldat, mivel máshonnan nagyon nem tud tápanyagot felszedni, nincs olyan giliszta, aki esetleg elviszi ide majd a trágyát és megtrágyázza a földet, de ha ezeket betartjátok és 3 hetente adtok neki tápoldatot, és mindig kap 2-3 naponta vizet, akkor egy nagyon egészséges, nagyon jól növekedő, rengeteg termést hozó paradicsomot fogtok kapni, ami szerintem mindenkinek a kedvére fog növekedni. Arra figyeljetek, hogy már a kezdet-kezdetén, hogy ez a talaj nagyon jó talaj legyen, ne kötött talaj legyen, nagyon fontos, hogy enyhén inkább savanyú talaj legyen, azaz a pH olyan 6,5 körül legyen, ne hetes, ne muskátli földet használjatok hozzá, mert az nem ideális, és hát hogyha tudtok belekeverni vermikulitot, az még jobb, hogy egy kicsit a víztartás még jobb legyen, mert a paradicsom nagyon igényli a vizet. Anélkül sajnos elpusztul. Remélem, hogy tudtam segíteni paradicsom nevelését akár lakásban, teraszon, erkélyen mindenkinek, aki ilyenre adja a fejét. Emiatt mindenkinek köszönöm, ha megnézte, ha tetszett, nyomj egy lájkot, legyen szép napod, jó kertészkedést, sziasztok!